Sziasztok gyerekek, én keresztkeztem a hétfők, és a videópont ez egy mesteremcik videó lesz a Hogy jussak ki 5. rész. Igen. Szóval most alszunk, mert este van. Élek, szóval most elmegyünk. Volna. Craftolnom kell. Így. Bot. Craftolok. Kettő fabaltát. És elmegyünk fát vágni. Itt ezeket kell kivágni. Elnézést a buger. Ennyi. Szkítom. Aztán megyek. Még ezeket ki kell vágnom, mert csak útba vannak. És majd lesz kert, azt ma fogunk majd a 6. részben fogom megcsinálni. Szóval zsír. Ezeket ki kell vágnom, mert itt lesz a kert. Hátul azt nem számít, nem akartam azt kivágni, szóval ja, egy elég is. Eddig. Ennyi. Ezt berakjuk. 13, ezt berakjuk azért. Azt mondja, hogy mit kell csinálni. Ja, hát füvet kéne ütni, hogy legyen. Elnézést a bugyát. Minecraft lehet volna, és hát most tudni. Amúgy a izék lehet volna, amit néz. Elég most, úristen. Most egy kicsit már keresek valamit, már. Itt vagyok, csak kifűröm a hőn. Na, látjátok? Van ez a kis víz, itt lesz a csömete. Ó, kicsit bugol csak, szóval az nem mondja. 8 vető mag, gyorsan craftolok izét. Egy új chestet. Így oké. Ezt most kívül. Kemencét nem fogom nagyon használni. Chest meg ez körülbelül itt lesz. Elnézést, csak most ugye hát videózok és odaöztem is. Elrúgtam magam. Na, várjatok, már craftolok izét. Kő. Nincs botom. Megoldom. Talán így is kell. Megvan a bot. Azt így kell. Csinálom kettőt, mert én nem vagyok rá, hogy azért nem vizélem a dolgokat. Kisebb. Oké, elég most egy. A vető mag, oké, de majd szétvettem a földbe. Itt van ez, és ezt úgy fog 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Ez az véletlen van.
Le is taposom. Így. Úgy. Így. Jó, vagy nem, de. Fa, így most jó lesz, mert... Ó, de jó, hát most meg... Oké. Megpróbálom még vetni magam. Virág, pitpang, azt majd eljutattam. Szóval kinől ez búzán. Gyerekek, szerintem ez a sorozat, vagy sorozat, nem a sorozat, hanem ez még gyorsan levágom ezt fölet. Nem volt túl bő ez a rész, de ez a rész ennyi is tett volna, tetszett, nyomjatok rá egy lájkot, nem tetszett, diszlájkoljatok. Én Kelosztok 1007 voltam. Na, sziasztok!